Sziasztok! Ahogy az előző videómban ígértem, itt vagyunk Máté barátommal egy 48 órás horgászaton, Nagyszénáson. Bolyázás után én nem gondoltam túl nagy dolgokra, én a krillnek a különböző variációival készültem, illetve a nád szélben amúrokat üldözve, az Espro Kokko, illetve az Evolution boilikkal, illetve magmixel dúsítva próbálom őket megfogni. Igazából a sós krill, krill garlic és a sima krill ment etetésre bent a mélybe, illetve éjszakára a Blue Mussel-t fogom még megpróbálni, bízva abba, hogy valami nagyobb bacska is rátalál. És ott Máté már éppen frissített, ugyanis az előbb nekem a krillre volt egy iszonyatosan nagy harcsám, de sajnos elment, de már fogtunk pár halat. Megmutatom a nádszéli etetésemet, ami az Espro Kokko Evolution magmixbe, illetve csaliként bedippelve az Espro Kokko egy pasztel pop-up-pal, és húzzuk is be a nádhoz. Halí, elsétáltam a nádszéli etetéshez, mindjárt mutatom, hogy mit fogok etetni. Espro Kokko Evolution Boilie, egy kis magmixel, és ide a nád elé fogom egy olyan 2-3 méterre beszórni az amúroknak, illetve innen látszódik is, hogy ott van egy bójam, ott ilyen 7-es víz van, illetve mindjárt ott a következő, ott 8 és feles víz van, és ide vannak a krillek etetve maggal, és most akkor adunk ezeknek az amúroknak is egy kis egyet. És ennyi. A krilles etetés tartalmaz krill garlicot, red krill pelletet, krill garlic liquid, sós krillt, magot, és most éjszakára a Blue Mussel, ami itt van felcsalizva, dupla 20-as süllyedőbe, illetve a másik, amit most éjszakára, 24-es krill garlic, egy 20 millis krill garlic-kal. Húzzuk is be. Most éppen viszem be a Blue Mussel-t. Az etetésre. Mint egy csodás naplemente. Mindjárt odaérünk a bójához. Ide a 7-es vízre rakom le, hát ha gazdára talál. Itt is értünk a hábójához. A Blue Mussel, lerakjuk, utána még van a krill garlic. Megyünk a következő bójához.
Itt ilyen 8 és feles víz van. Ide pedig a grill garlicot rakom le. Megállunk. Ide értünk a nád mellé, itt tördeltem is be az amúroknak, amit szépen legelnek. Az esprakokkós végszerelék. Szépen leengedjük. Az etetés. Látjátok, milyen szép tiszta a víz. Lehet látni, hogy süllyed. Milyen sokáig látszik. Most egy kicsit nagyobbat tetetünk így este előtt, és akkor húzzuk be a többit is. Elhúzta a sós grillt, ez a gyönyörű egészséges 7 pluszos ponty, de nézzétek, mert megint 2 hal jött. Na még itt egy nagy amúr is. Ezt nézzétek. Jó, állíts le. Beért a nádszéli esprokokkós etetés. Egy csodás 12,5 kg-os torpedó. Hibátlan. Ne. Sziasztok! Megérkezett a grilles etetésre is. Ez a gyönyörű, szép, egészséges 8,2 kg-os tükörponty. Beért a nádszéli esprokokkós etetés. Egy csodás 12,5 kg-os torpedó. Hibátlan. Sziasztok! Éjjel 10:30 van. Csodás, majd 12 kilós tőponty. A Blue Master-t húzta el. Hát véget ért a 48 órás horgászatunk. 26 darab halat sikerült fognunk, ebből 12 darab amúr, 14 darab ponty. Igazából nagyon vegyes méret jött, egészen a 3 kilóstól a 16,4 kilósig mindenfélét fogtunk. 220 kiló jött, igazából ilyen 8,3-as feles az átlagunk. Hát a második napunk az kicsit gyengébbre sikeredett, de lehet, hogy ez a déli szél megváltoztatta őket, hol délről, hol keletről, mindenhonnan fúj. Összességében nagyon jót horgáztunk, úgyhogy reméljük hamarosan jelentkezhetek a következő pecával. Sziasztok!